Csak egy gyors volt csak. Sziasztok, sziasztok. Hello. Miben tudok segíteni? Hát Marcinak mondta, hogy mire nem hiszem. Segítséget nem szükségem, igen. Dumáltam a Marcival, igen, de arra kérek, hogy egy kicsit Hát a Marci azt mondta nekem, segítsek ebben. tulajdonképpen egy asszisztensi állásról lenne szó, és ez nekem tetszik, tök jó. Csinálok bármit, nagyon lelkes vagyok, nagyon szeretnék ezzel foglalkozni. Értem. Jó, figyelj. Nem tudom, hogy mit mondjak neked, jól őszintén, mert hát nézd, itt éppen megy a meló. Éppen nyakig vagyok a munkában. Egyelőre még nem nagyon tudom, meg nem nagyon látom, hogy mit fogok ebből kihozni. Elsőre ez nekem így egy kicsit üti egymást a kettő. Cica babaság meg a tetováló underground élet. Annyira nekem nem passzol. Van is egy tetoválásom, nem is egy, ez az egyik, és hát én ezzel szeretnék foglalkozni, nekem ez az álmom. Aha, értem. Jó, látom, de figyelj, őszintén ez bakker is.